Jóságos természet című könyvről szeretnék nektek beszélni. Ugye, szerinted, hogyha... Hát itt... Szerintem nem fogom olvasni. De nem mivel vagy te politikus? Sziasztok! Megvan a fakanalam, de ez most egy másik, mert képzétek, az előzőt tényleg nem találom. Elvitték a gyerekek magukkal haza? Nem hiszem. Na mindegy, most ez a fakanalam van, és ezzel fogom megcsinálni a változatosság kedvéért. Megint egy piadinát rakok föl, mert most bráncsolunk. Tudjátok, mi ez a bráncs? Most kicsit menőzök. Angol nyelvre következik. Breakfast and lunch, biztos ti már ezt tudjátok, breakfast and lunchnak a szó összetétele, és ez a brunch ugye most olyan 11-kor történik meg velünk. Aha, hát már 12 van. Mindegy, nem ebédelünk, mi még ez a brunch. Egyébként nem szoktunk olyan sokat enni, annak ellenére, hogy van rajtam egy pár kiló, de annyira sokat nem szoktunk itt Mediterrániába enni, mert ki is néznének minket, hogyha annyit ennénk. Nem visznek magukkal a partra se nagyon sült csirkét, meg hurkát, kolbászt, meg palacsintát, meg lángost, hanem azt látod, hogy eszik egy almát, magokat. Jó, nyilván most túlzok, tehát nem mindenki ennyire egészségtudatos, de azért szerintem elég egészségtudatosan étkeznek a szardiniak, biztos az olaszok is. Na, az előző témához visszatérve, ugye kezdődik, hogy főzök, sütök, most inkább a mondandómra akarok koncentrálni. Jó, a piadina az meg is sült. Jó, a piadina az ennyi, hogy az előző mondandómhoz akarok visszatérni, hogy emlékeztek, meséltem nektek a múltkoriban arról, hogy azért nézek ide, mert itt van a könyv, hogy a természetnek a gyógyító erejéről olvasok, de rosszul mondtam a címét, mert egyáltalán nem az a címe, hanem az, hogy a jóságos természet. És ez egy tudományos kutatáson alapuló mű, tehát hogy nem csak arról ír, hogy úgy általánosságban milyen szép a természet, és milyen jó a madarak csiripelését hallgatni, hanem tudományosan alátámasztja kísérletekkel, hogy ilyenkor mi történik a mi szervezetünkben, az agyunkban, az agy hullámhosszúnkban. És nagyon érdekes, hogy röviden csak annyi, hogy figyeltétek-e már magatokon azt, hogyha iskolában vagytok, ugye diákként, vagy már munkahely, értekezlet, és nagyon intenzíven kell figyelnetek a tanárnénire, a főnökötökre, a munkára koncentráltok, hogy megfigyeltétek-e, hogy folyamatosan néztek ki, most kicsit kirándulni, gyönyörű az idő, hát ezt a partot nagyon-nagyon szeretjük, Bóza és Algarve között van, és ez nekünk a kis Havajunk, hogy megnézitek, annyira olyan, mint egy havai kispart. Még nem voltam Havajon, csak filmekkel láttam, de valami elképesztő gyönyörű. Olyan színei vannak, hogy csak csuda. Úgy látom, hogy már vannak sokan. Tele van. Hát igen, június 3-a van. Fölkelek, és szerintem 1-2 óráig én még használhatatlan vagyok. Megiszom a kávémat, meg kell inni, mert kávézik az ember, de olyan ideges vagyok 1-2 óráig, hogy a Csaba azt mondja, hogy inkább nem beszélget velem. És akkor bocsánatot kérek tőle egyébként, hogyha így ideges vagyok, tehát mondom, hogy ne haragudj, de ilyen a szervezetem, az én szervezetem ilyen, hogy magas a kortizol szinten. A 3 Days Effect of the Nature, a 3 napos hatása a természetnek, az olyanokat okoz neked, hogy felerősíti a kreatív gondolatokat. Tehát megfigyelted-e, hogyha kimész sétálni a természetbe, futni, úszni, tengerparton feküdni, nincsen nálad kütyű, telefon nincs nálad kütyű, akkor jönnek a kreatív gondolatok. Én ezt megfigyeltem, meg a Margit-szigeten futottam, akkor azt azért csináltam, nem csak azért, hogy fú, de jó lakom legyen, meg jó csaj legyen, meg ilyesmi, ugye miért futunk, hát hogy nők miért futunk, hogy jól nézzünk ki. Nyilván nem tagadom, főleg, hogy
majd mesélek az életemről, hogy mit csináltam egész életemben. Balettoztam. Na, de hogy nyilván nem tagadom, hogy ezért, de igazán mentálisan nagyon fontos szerintem a Margit-szigeten futni, vagy sétálni, és hogy ugye a kreatív gondolatok, azok felerősödnek. Második szempont, kitisztulnak a gondolatok, tiszták a gondolataid. És a harmadik, ami még nagyon fontos, és ezt is megfigyeltem már így a hosszú éveim során, megélt éveim során, hogy az elakadások, mert kinek nincs elakadása, gondolati elakadásaid, amik frusztrálnak, ami jár az agyad, idegesít, azok is szépen elsimulnak. És ezt tényleg én itt bizonyíthatom Szardinián, azon túl, hogy a Klaus, látjátok, motorosok, jött vagy itt, képzeljétek, az előbb 30 vagy 40 vagy 100 motor az. A nyugdíjas csoport, nagyon cukik. Nagyon intenzíven sportolnak itt a nyugdíjasok, az egy külön téma, hogy itt mennyire figyelnek magukra. Nem a szardiniák nem sportolnak, szerintem ők olaszok, franciák, külföldiek, szardiniák nem nagyon sportolnak. És tehát, hogy visszatérve, ezek az elakadások megoldódnak. Tehát amint te görcsölsz, ki nem görcsöl dolgokon, mindig idegeskedünk valamin, elakadsz, munkahelyed, magánéleted, elakadások. És akkor ezeket, hogyha otthon ülsz, nem mozdulsz ki, ülsz, egyre jobban belekattansz, belemész ebbe. De ugye ezt tudjuk, ezt most nem én mondom, ezt pszichológusok tanácsolják, ugye, hogy nem maradjál otthon, mert beszűkül a tudatod, a látóköröd. Tehát, hogy menjél ki a természetbe, és akadjál ki. Akadjon ki az a gondolat. Tehát ez a 3 napos hatás a természetben a kütyük nélkül. És igen, tehát, hogy ezeket fontosnak tartottam elmondani, ha már az előző videóban elkezdtem ezt a természetgyógyító erejét című dolgot bedobni. Május végén szerintem már nézzétek mekkora, milyen gyönyörű. És olyan nagyra megnő, óriás bugambil. Nem bugambil, mi ez? Leander. Nem bugambil. De szép ez a leander. Kéne ide tenni, nézd, így hordanék, így. Ugye? Így. Így, ide. Hawaii.はい。私はハワイ人ですね。どうぞよろしくお願いします。じゃあ、アルゲロへ行きましょう。行きましょう。És most basta, másról beszélek. Főzés. Piadina megsült, egyébként nagyon szép lett. Nézzétek, nem fért bele a lábosba, de így összesült és ilyen lett. Kicsit megsózom, teszek rá még olívaolajat, és nagyon ropogós. És akkor így töröd, ugye azt már említettem nektek a múltkori adásban, tehát próbálok szép szavakat használni, hogy említettem nektek. Nem mondtam, említettem. Egyébként a tanítás során rengeteg új magyar szót tanul, főleg amikor már nehezebb szövegeket elemzünk, akkor már nem is az a lényeg, hogy japánul megérts, hanem hogy milyen szinonimákat találsz a magyar fordításra. És akkor nekem a diákjaim nagyon jó szavakat ajánlanak, mondanak. De nagyon bírom ezeket a fordítóórákat. Jó, tehát a piadina megsült, és akkor erre olívaolaj, meg most előkészítettem, hát ami még nagyon-nagyon fontos. Maradék látszik? Mi ez? Mondjátok magyarul, hogy mondják? Olívabogyó. Hát, hogyha ránéztek az olívabogyóra is, hogy mennyire egészséges. Tehát, ha nem eszel egész nap mást, csak ezt a piadinát töröd, kis olívabogyó hozzá, és a jó kis formággio, kecske sajt, a pecorino, amit van, akkor már tökéletesen jól vagy lakva, és nem hízol el. Nagyon meg egy kis paradicsom, bazsalikomlevél hozzá. Ezt fogjuk enni, és a desszertnek azt tegnap megcsináltam, majd azt megmutatom, hogy milyen szép lett. Tiramisút szardíniai piskótából. Ez egyébként a szardíniai zászló. Erről is majd mesélek, miért a 4 levágott kalózfej van itt. Így néz ki a szardíniai piskóta, sokkal vastagabb, sokkal cukortalanabb, és sokkal, most mondhatok ilyet, hogy finomabb, mint az otthoni, mert az otthoni a régit szerettem gyerekkoromban, volt az a sima cukortalan, ehhez hasonló volt. Ez egy kicsikét puhább, szerintem az kemény volt. Na és akkor képzeljétek el, hogy én olyat csináltam, hogy nem tudom, ti mit szóltok ehhez, hogy a tiramisu továbbfejlesztett változata gyümölccsel, és nem mascarpone tettem bele teljesen,
hanem a mascarpone-t összekevertem joghurttal fele-fele arányban, tojást nem teszek be, én félek tőle, hogy valahogy valami szalmonella mérgezésünk legyen, vagy ilyesmi, és hogy képzeljétek el, hogy én azt találtam ki a gyerekeknek, hogy nem teszek bele tojást, mascarpone, joghurt, kávéba, tudtok ilyet venni, ez a orzo tostato, nem tudom most magyarul, ez árpa lehet, vagy valami ilyesmi, tehát ez a koffeinmentes kávé, ezt isszák, és akkor ebbe mártottam bele úgy enyhén egy kicsikét, és akkor rétegeltem ezzel a mascarpone-s joghurtos krémmel, beletettem epret, barackot, áfonyát, jó, nagyon jó, mindjárt áfonyámmal, mindjárt fogjátok látni, majd már most fölvettem az elkészültet, áfonyát, utána még egy réteg piskóta, rá nyilván a krém, még egy réteg piskóta, jó vastagon a krém, rengeteg gyümölcs a tetején, és akkor ez olyan dolog, hogy én arra jöttem rá, vagyis hát azt gondolom, hogy szerintem ti is azt gondoljátok, hogy egy bizonyos tapasztalat után, hogyha már sokat főztök, hogyha már van az emberben, a nőben egy pár év mögötte, akkor szerintem ti is voltatok úgy vele, hogy nem nézed meg a szakácskönyvet, vagy pontosan nem követed a szakácskönyvben leírt receptet, hanem te magad tudsz továbbfejleszteni, kreálni új dolgokat. Elem nagyon sokszor megesik, hogy már egyáltalán nem nézem, nem is akarom nézni, hanem ugye te találod ki, és biztos létezik ilyen, tehát nem mondom, hogy ezt most nem azért mondom, hogy én találtam fel a spanyol viaszt, de hogy ez olyan jó érzés, hogy már nem kell szakácskönyvet nézned, hanem van olyan annyi rutinod, hogy tudod továbbfejleszteni a kajákat, és én ezt a tiramisut úgy gondolom, hogy ez egy ilyen továbbfejlesztett változata a rendes tiramisunak, és egyébként szerintem nekünk magyaroknak szerintem ez így finomabb, mint egy sima ilyen kávés tiramisu. By the way, tudjátok mi az a tiramisu? Olasz szó. Tira, felhúzni. Mi? Engem, su, fel. Tehát húzni, engem fel, tehát felhúzni, tehát pörgetni fel, pörges fel. Nem tudtam, most csak azért vagánykodok vele, mert egy tankönyvben olvastam, egy ilyen tanítókönyvben, olasz könyvben olvastam, hogy tira, biztos egy csomóan tudjátok, nem mondok újdonságot. Na jó, mára ennyi volt, arigatou gozaimashita, mate kite kudasai, mata aimasu, zsane, sziasztok!